Sziasztok, ez vagyok. Itt vagyunk egy mesterrendszer sorozatban, itt van Benji velem. Rendes. Hát nincs sok FPS-em. Ez máma fel is kerül. 10 perc. Benji, szólj, amikor lejárt a 10 perc. B-re Szeron játszunk. Langol is. Igaz, Benji? Benji? Mert húszod egy csajnak a füledet. Egy csajnak a fülit. Minek? 4 napja volt. Tudom, de nem mentem. Nem! Én nem mentem. Komolyan? Tényleg nem voltam. Jöttél le. Tudom, még és idég a többiek voltak, én nem mentem. Én nem húztam meg, az a lényeg. Én nem kaptam leszítást. Majd leszítták őket? Azt írták le. Benji a DJ máma. DJ. Majd fogok PvP-zni is. Máma kezdtem el azon a mapon, igaz, Benji? Te már mióta játszottál, igaz? Húzzam már unni, bazd meg. Hol a kard? Ha befoglaltak a kurva anyába. Basznátok már. Az ott jesztem. Nem jó cicázni, igaz, Benji? Ennyi zsém van, nem tudom, túl sok. Másnak van több is, nem? Biztos. Jó, kezdő vagyok még. Így 4000-eket veszítünk. Valamikor kusba maradok nézők, akkor az azért van. Nem beszélek. Meg fogom nyerni azt. GG! Kettővé egybe vagyok. Még 2 perc, 3 percig fog tartani a videó, azután állítom. Az már angol. Kutya! Igaz? Annyi nem állítsd. Milyen fasz üzenép az? Kurva anyádon, basználd meg. Bocsánat, nézzük, ilyen csúnyán beszélek.
fasz kell ingezni? Azt én is tudom. Szarom PvP-zek, bocsánat. Fogom szopni a faszt. Mi a... Menj innen a tüzes anyja. Be kell fuss. Sziasztok, Szágyiba, ez voltam, ennyi lett volna az a rész.